Vas Albert, a fehér holló. Valahol fent az örök hóhonában egy fenyvesekkel övezett tetőn hollófészket borzolt a vadvihar, s az ekhó zúgott eget rengetőn. A bústanyának búslakói voltak, egy magányos kis holló család, sötét ruhájú éjfél madarak, de egy fehér volt, mint a hóvirág. A völgy felől patak muraja zúgott, s virágillatot hordozott a szél. Ott lent tavasz volt, itt fent éjszaka, és rettegett a köttől a fehér. Mikor felnőtt, elhagyta otthonát. A völgy felé vitte repesve szárnya. A vért pesdítő tavasz illatától idegen lett Zord, ködös hazája. Ott lent mező volt, s harmatos virág, kiestó partján suttogó liget, szomorú fűzek vízre hajló lombja feléje hívogatva integet. És ott maradt. Fürdött a napsugárban, pihent az erdő zöld lombja alatt, ember, ha látta, hosszan megcsodálta a fehér tollú, holló madarat. De jött az ősz, szél zúgott a völgyön, sárgán zörögve hult a falevél. Köthön pölygött a tarlott búsmezőkön, a zord havasról érkezett a tél. Ő szállt tovább a bús ködös homályban, napot keresni messze elszakadt. A felhők közül az őszi szél lehozta az orgonamély holló hangokat. Ő szállt örökké, búsan, egyedül, tolla zilált lett, és kedve sötét, s a szürke égre könnyezve emelte sötét, harmatos, bús, holló szemét. S eszébe jutott fent az ort havas, eszébe jutott a néma sziklaszál, hol a hollók fájó panasza ijesztő, döngő vízhangra talál. S lelkébe vágott a tépő fájdalom. Az árva fajnak nincs hazája már, átok sötétlik gyászosan felette, ködben bújdosó, szegény, holló madár. S mint tépet lomb, ha őszi szél sodorja, sötét havasra búson visszaszállt. Fehér holló a fekete gyászban, s a köd elnyelte orgona szavát.